Sziasztok! Ma folytatjuk a Vampire Masquerade Redemption játékunkat. Ez a harmadik epizód, és megyünk, kinyírunk egy gólemet. De előbb vért fogunk szerezni, mert sajnos karaktereink nagyon éhesek. És hát voltak itt problémák. Úgyhogy mielőtt elkezdenek beőrülgetni, és hülye vagyok, mert nem várjatok vissza az egész. Fel kell szednünk a cuccokat, hogy el tudjuk adogatni őket sorba. Úgyhogy visszajövünk lentre. Gyorsan fölvesszük először a kovácshoz való dolgokat. Aztán meg a potikat, meg az ilyeneket fogjuk elővenni. Úgyhogy ide jövünk. És nem ezeket, nem, ezt a kettőt hagyni fogom. Ezt visszük el, ezt odaadom addig Wilhelmnek, mert mindent nem fogok elviselni magammal. Így. A Bastard Sword. Mindjárt megnézzük, melyik a jobb nekünk. Two-handed 50. Ez nekünk nem jó. Handed 25-ös, ez szart nem ér. Úgyhogy ezt le fogjuk cserélni valószínűleg. Az a baj, nem, ez is kétkezes, úgyhogy nekünk ez sem jó. De majd mindjárt megnézzük, hogy Wilhelmnek milyen fegyója van. Meg ezt is, úgyhogy valószínű, hogy ezeket el fogom adogatni. Ezt is odaadjuk neki. I can carry no more. Csezd meg, béna pöcs. Jó. Akkor betesszük őket ide. Jó, ezek meg már mind amodavalóak. Ezt is elvisszük magunkkal. Ezt itt hagyjuk, nem tudom, kell-e még. És akkor teszünk egy tekercset oda. De szerintem el tudjuk magunkkal vinni ezeket is úgy, hogy... nem, az avéken tekercseket nem fogom eladni. Azokat itt hagyjuk, és akkor ezeket még elvisszük. És akkor nem kell visszajönnünk még egyszer. Így. Egyet viszek magammal, ha Wilhelm megint kinyúlna. Ok. Jó. Akkor induljunk is a kovács felé először. Aztán veregetünk magunknak egy kis gólempicsát. De igen, azt szeretném, hogy eldolgatjuk szépen itt a dolgokat, amiket összeszedtünk a Kapadósian klánnál, és veszünk belőle vért, mert az nincs. Wilhelm mind megitta. Illetve ha találnánk itt néhány, hát patkányból kifogytunk, de ez van. Ide jövünk. Good day to you, young sir. Ja, ezt nem akarom eladni egyelőre. Azt mondom, hogy ezt adjuk el, meg ezt. Itt is megveszi a gyűrűt, akkor vigyed. Így. Oké. You have my hand on it. Tis a deal. És akkor nézzük, hogy... Ezt mi le fogjuk csak simán tenni oda, ez a levél minket nem érdekel tovább. Ezt átrakjuk ide. A többit visszaadjuk Krisztofnak, az majd el fogja adogatni. My burdens prevent further cumbrance. Igen? Tele vagy? Na csezd meg. Akkor eladjuk még Good day egyszer. to you, young sir. You have my hand on it. Tis a deal. Ezt átrakjuk, meg ezt rakjuk ide. És akkor mindjárt megnézzük, hogy mi az, ami jó lenne neki. Halbert 45, 35 strength, 76 speed, two-handed lethal.
Ez itt besing, de... Miért nem engedi betenni? Ja, mert hogy strength kell hozzá, ami neki nincsen. Tehát igazából az 5 plusz damage-ért nem éri meg Good megtartani. day to ye, young sir. Így akkor eladunk mindent, amink van. Ezeket is eladhatjuk neki? Ó, hát király. Akkor itt adjuk el. Így. És akkor ez az egy potting maradt itt, amit nem tudunk eladni neki. Azt nézzük már meg. Van neki egy armorja, van neki egy kesztyűje. Warhammer 55, Dagger Club Claymore 45-45. Nekünk igazából nem kell ez. Úgyhogy vehetnénk ezt a... egy ilyet. Sőt, mit néztem ki magamnak? Ezt a Claymore-t néztem ki magamnak. Ez 45. De viszont ennek nincs accuracy-je, és kétkezes. De már a pajzsomot eladtuk, úgyhogy ezt meg fogjuk venni, ezt megadjuk neki, és akkor ez nem, majd okoljak le. Good day to ye. Ezt fogjuk használni, meg ezt. És akkor Wilhelm kap egy fejlesztést. Így. És akkor még ezt a rongyat még eladjuk. Így. You have my hand on it. 'Tis a deal. Úgyhogy nagy karddal fogunk rohangálni ezután. Meg elmegyünk még akkor. Azt hiszem úgy van, hogyha becsaljuk őket évvel. Aha, begár resisted to év. Még egyszer? Jó, és akkor most már ehetünk belőlük. De hát, figyelj már, nem kéne, hogy megtámadjál. Haladjunk. Hát, nem értem. Na mindegy. Kicsit haraptunk belőle, úgyhogy ez van. Akkor megpróbálunk egy csomó vért venni. Bejövünk ide. A comely young sister did come to me from the convent. A clever lass she was, and more valorous than many a young warrior. She bade me give thee this letter. Na nézzük. My dearest Christoph, I have spoken to the old gypsy, a woman of great lore and learning. She hath told me much of the way of the Cainites. She has heard that the soul is not truly lost after the horrid blood ceremony. There is hope even in unlife. The elder Cainites know of the secret, and thou too may learn of it. I live for thy redemption. Thine in faith, Aneska. Azt hiszem, ezt visszarakjuk, köszi, nem kérjük. Jó, most valahogy ki kéne jutnom, mert nem látok. Na, várjunk. Így. Ez az. Jó lesz. Átmentem a lámpán. Visszajövök ide. Welcome, child. Welcome, child. Na, akkor veszünk. Hát, vagy 2 ilyet magamnak, meg Wilhelmnek is. Mert mindannyian iszákosok vagyunk. Azt mondja, hogy... Ring of Appearance. Up 15. Ezek ilyen drágák. Manipulance. Kindred Vitae.
Increase blood plusz... Aha. Hát jó. Wit. Igen, Serenity Bang. Decreases Visa Frenzy Reading. Aha, hát jó. Perception. Ezek annyira rohadt drágák. Turn to dust. Cauldron of All Blood. Hatch of the Viper. Cloak of Shadows, az nagyon jó cucc tud lenni. Fireball, Spirit Touch. Na, erre szükségünk lesz majd. Úgyhogy de nem veszünk. Nem. Mert ami most fog jönni, az másabb. Úgyhogy jelenleg Go ennyi, with okay? God, young one. Ja, te ittad meg, jó. Én már megiszom ezt, és akkor te még megkapod ezt. Mert genya vagy. És akkor elkezdünk felhílelődni. Jó. És az az igazság, hogy nekünk még venni kéne Here, vért. be my wares. Úgyhogy kap Farewell, young one. 2. Ossza be. Ó, elfelejtettem eladni ezt a szart. Várjál. Hello, young one. Hello, What is young it you one. desire? Go with God, young one. Go with God, young one. Na, jó van. Feltuningoltuk a vérplazmáinkat. Én be is teszem magamnak ide utolsó slotba. Hát, inkább cseréljünk meg. És akkor menjünk oda, amelyet szerettek volna, csak nem tudom, hogy merre van a Jewish Quarter. Úgyhogy szerintem... Merre is van ez a rohadt Jewish Quarter? Ha minden igaz, akkor itt átjövünk. Úgyhogy hirtelen fejből nem igazán emlékszek. Jó van, már hagyjál minket békén, nem illettük meg őket. Na, eljövünk szerintem erre. Nem erre kell jönni? De. Northern Quarter. Megvan. Ez lesz az? Megint nem látok semmit. Hűha! Itt pöcsögnek a hullák. Ajjaj. Ott egy halott. Micsoda pocséklás itten. Help us, the golem Igen. Szerintem erre kell jönni, mert erre skítoztak. Na nézzük, hogy jól csináltuk-e a dolgainkat. Save us! Our own golem has gone mad! Can the rabbi control this brute? Yes, but the rabbi is dead. I am his son, Mendel. Tell me how to kill the golem, Mendel. The golem's life cometh from truth. Thou speakest riddles. The word truth hath been writ upon a scroll and placed within the brow of the creature. The Hebrew word for truth and the word for death are but a single letter apart. Destroy that one letter and the creature falls in death. Magyarán szóval át kell kereszteltetni. Úgyhogy most jön egy kis banzáj. Gyorsan mentünk. Mentjük a bundánk. Jó, na nézzük, akkor menjünk neki akkor ennek a golemnek. Így legyen, ne jöjj oda. Úgy szicedlek, mint fogsz a lábtörlőt. Dick. Na, menjünk akkor. Üssed. To the abyss with thee! Én szerintem potensz jött. To the abyss with thee! Gyerünk, üssed. Haha! This is the Kabbalistic magic that quickened the golem. Zsír.
Hát na, ez van, hogyha szórakoztok itten, aztán kőtermeléssel foglalkoztok. Jön a gólem, az kinyír. Na nézzük. Mi a külding? Bring the sham back to Mendel. Jó, nézzük csak. The demon is no more. The golem was no demon. It was, and we have sent it straight to hell. The golem was animated by the life force, and his spirit now returns to Abraham's bosom. What? Blaspheming sorcerer? This monster of clay has no soul. I am no sorcerer. I am a Kabbalist, and all life is from God. Every man, animal, and creature, even this golem, even vampires such as thee. Liar! Thou dost toy with my sanity! One such as I cannot be redeemed. I am an outcast from heaven. Not so. All life comes from one place, and to that place it must return. Why should God make such creatures? To vex mankind. They are all part of the kingdom of God, sent to test our faith, as the devil did test the simple faith of Job. How has thy faith endured, Crusader? Not well, for God hath abandoned my soul. The question is not whether God hath abandoned thee, selfish boy. It's whether thou wilt abandon God and become a beast. I shall consider thy words. Nay, there is no magic in the Shem. 'Tis merely letters. Letters which connect the golem to the true source of power. Nonetheless, the Cappadocians would be grateful to get such a thing. It would help them build golems for their own protection. The Shem is thine, with my blessings to do with as thou pleaseth. Na, megint fejlődtünk. Hát... Kéne nekünk Dexterity-re adni még pöntjöt. Mennyit enged? Nem enged még egy szintet, mi? Ha nem baj, egész jók vagyunk. Úgyhogy ok. És akkor Wilhelmnek kéne még nagyon meglőni itt a dolgokat. Így, meg itt a Dexterity-t neki is, mert ő is egy pöcs. És akkor Wilhelmre rámegyünk, megissza a lötyit. Hílel egyet. 2. Én is megiszom a lötyimet. És akkor mi a külding? Bring the sham to Gerinol. Nagyon jó. Papfószer, jövök. Eljövünk szépen erre. A lényeg, hogy ugye ők itt zsidók voltak, akik kabalisták egyébként, és a kabalisták azok életre keltettek egy gólemet a tábla segítségével, csak valamit elcsesztek, aztán így jártak. Most visszamegyünk akkor a monaszterihez. Igen, és akkor ugye itt már ez... mindegy. Hát embert nem öltünk, mondjuk ezek észrevettek minket, hogy ittunk egy-kettőből. De hát jóban, majd elfelejtik. Mondjuk én nagyon remélem, hogy ez nem befolyással a végjátékot, mert nem emlékszem, 3-féle ending van úgymond. De hát majd meglátjuk. Na nézzük, hogy mit szól hozzá Gerinol. Na hol vagy? Megjöttem. Meghoztam a tatyót. Hail, Garanol of Clan Cappadocian, master of the art of death. Hail to thee, servant of the wise Ekaterina of Clan Bruja. Be most welcome. And hail to thee, good Christoph, who vanquished the fiend in the mines. I make no claim of vengeance against thee for the destruction of my haven. Instead, I offer my thanks to thee, and to thy clan, for bringing to light the treachery of my venomous child Mercurio. I present this to thee as a gift from Ekaterina the Wise, sire of the Bruja. Ah, yes. This should be of some use indeed, to protect us from the disorder of these times. Tell your mistress I am grateful, and owe the noble Bruja a boon. We shall. I only wish this gem had not been purchased at so dear a price. I mourn the bloodshed in the Jewish quarter by the wicked Mercurio, and do reproach myself for his misdeeds. The good rabbi now journeys into the land of the dead, where hides all knowledge,
and I am to blame. Prithee tell Ekaterina that I wish to serve her Promethean task and strive with her to bind up our uncertain future. In partial payment of the boon I owe, I offer thee my prized child, Serena. She will aid thee in thy efforts. I pray that my service will be of value to thee. És akkor megkaptuk itt a csajszinkat, aki kapadósian, és van nála egy csomó vér, thank you. Már osztogatjuk is a piát, így. És akkor return to rest in Haven. Jó. Megnézzük először, hogy Serena az mit tud. Hát nála csak egy tör van, ha minden igaz, úgyhogy a szívás. És neki kell majd vér, de ez a vér, ez 25-öt tölt föl, 20 hiányzik. Egyet benyalunk, és akkor mindenkinek lesz egy. Igen, és akkor tök üres itt fent. 10-es generáció, Kapadósia neonét, tehát neki nincsen tapasztalata. Most nézzük meg, milyen disziplinái vannak. Feed and Blood Heal. Akkor a Feedet már is kitesszük, mert egy pöcs. Mondom, gyere ide, ide lesz, így. Akkor nekik ugye a Kapadósiának van Auspex. Ez nagyon jó lesz nekünk, mert nekünk a harmadik kell későbbiekhez, illetve van Fortitude, ami lószart nem ér, és van nekünk még Mortis. Hát ez ilyen sajátos dolog. Szerintem nem igazán... Ezek nem igazán jók nekünk ilyen szempontból. Ja, hát... Egyre többen vagyunk. Na menjünk. Azt mondja, hogy ezt itt lekapcsoljuk, és akkor szépen visszamegyünk otthonra. És pihenünk egyet. Így eljövünk erre. Majd a következő harcok során Serenát is egy kicsit fel fogjuk turbózni. Neki meg kéne tanulni valami jó kis cuccos, mert ő most igazából piszakul. Hát nem azt mondom, hogy gyenge, de lószart nem ér, mert semmi plusz olyan képessége nincsen. Úgyhogy lehet, hogy azt kellene csinálni, hogy én már Krisztofot meg Wilhelmet jól felpumpáltam. Úgyhogy lehet, hogy Serenával fogok menni. Rossz irányba megyünk, skacok, eltévedtünk. Serenának kéne valami jobb kis fegyver, mert az a tőrrel lószart nem ér, meg gyenge. Mondjuk minden kapadósian inkább, hát egyetemes típusú, nem harcos, úgyhogy ja. Lejövünk szépen, be. I understand thy sorrow, Kristoff. When Garanal embraced me, I was forced to leave behind all I loved in the mortal world. The loss of it still weighs upon my heart and drags me to despair. I offer thee any comfort I may give in thy grief. I thank thee, but I do not surrender my hope of reunion with Ineska, even though I am beyond all hope. Then thy Ineska is fortunate indeed, though such barren hope might breed only more sorrow. Hát igen. Konkrétan az van, hogy Serena ugye felajánlotta magát volna Krisztofnak, de megmondta, hogy hát neki csak egy csaj kell, az meg a Taneska. Úgyhogy így járt el. Egyébként nem gond az egész, mert hát na ezek vampírok, szóval nekik már nincsen emberi gondolkodásmódjuk. Van valami a klónba? Aha, hát ez az Awakening Scroll, ez most nagyon kelleni fog nekünk. Úgyhogy ezt magamhoz veszem. Mennyi van már? Jó, hát ennyit talán lehet, hogy nem kell. Ja, hogy egyenként van mindenkinek külön, aha. Hát, vagy kettőt megtartok a csókák miatt. És akkor ezeket visszatesszük. Így. Ezt meg le fogom tenni, mert úgy látom, hogy ez neki nem fog kelleni. Úgyhogy lejövök ide. És azt letesszük oda. Nagyon jó. Valami, nem nagyon mi. Ezt, meg ezt odaadjuk a csajnak, mert a kapadósianok halálsápadtak, és nekik nincs semmi szociális képességük,
úgyhogy igazából neki nagyon szüksége lesz az apparenszre. Így. Szuper, és akkor igazából ez itt van. Wilhelm még ihatna vért mondjuk. Jó. És akkor Serenától átadjuk Wilhelmnek, hogyha akkor Serenával megyünk. És azt mondta, hogy reszteljünk egyet. Én szerintem nem igazán tudunk fejleszteni sok mindent. Nem. Itt az egyet fel tudjuk fel, akkor ez jó lesz. Wilhelmnek kéne fejleszteni Dexterity-t. Ennyi volt. És akkor Serenának 50 pontja van, hát szegénynek nem tudunk mit csinálni, de a Strength-re rohadtul adni kéne, úgyhogy azt fogjuk neki majd felhúzni. És majd ezt kellene megtanulnunk, a Spirit Touch-t, mert ez nagyon fontos lenne. Azért tartanánk őt a háznál egyébként. Minimum Perception 50. Perceptionünk 35. Jó. Akkor az kell, hogy nekünk fel kell fejleszteni a Strength-et, vagy hát igazából nem. Mi kell ehhez? 30. Tehát ezt meg tudnánk tanulni. Aha, akkor nekünk a Perception-t kell fejlesztenünk Serenával, mert ő olyan lesz, hogy egy ghost idéző lesz. Jó, kitaláltam, hogy mit fogunk csinálni vele. Ajaj, álmodik. A nyomor. Nem tudtam, ki vagy. Nem, biztos kiment pisilni. I am not surprised the little nun is missing. She is reckless. Dost thou know of her? No. Yes, we shall lie to thee no longer. Anezka came hither in search of thee. The gift of sight blazed in her eyes, revealing unto her that we are childer of Cain. And yet she had no fear of us. Where is she? We told her thou wert not among us, and she left. What? She insisted on leaving this letter for thee, as if she somehow knew we had lied to her. I give it thee. Dearest Christoph, I have not seen thee since the night thou fled the convent, and I fear thou hast been swallowed by the creatures that rule the night. But dread shall not rule my heart. I am resolved to renounce my holy orders and walk the face of the earth until I unite with thee. And if thou turneth thy face from me, I shall search for such panacea as will restore thy soul and bring the rose to thy fair cheek again. Thou hast captured my heart, and I can do naught but seek thee and make us both whole. Though our cause be lost, yet shall we both be found. Thy immortal love, Anezka. Why didst thou not tell me? Whelp, thou must leave her world behind. Thou hast doomed her. I could have persuaded her to stay in the safety of the convent. Nay, thou canst not control such as she. There was a mania that shone in her eye, a kind of madness. And yet her mind was sharp, as if her delirium had strengthened her mind rather than sapped it. In another time, I would have been moved to take such a one as my child. Nay, her soul must remain pure. We must find her and save her from the fiends. We must redeem her before my curse dooms her, as in my dream. The nun was not the only one missing. Many have been taken, mortal and vampire alike. We go in search of our bourgeois allies, but will rescue as many of the others as we can, including thy mortal nun. Therefore we are resolved to entreat Prince Rudolf Brandel for assistance, even though he is of Clan Ventru. To make amends for withholding this letter from thee, we go tonight. Come. We know of these disappearances. Little happens in Prague without our knowledge. How now? Hast thou discovered the culprit?
We can direct thee aright, should we feel so moved. I cannot imagine such a thing as can move thy lordship. We desire a reliquary containing the arm of St. George, which lieth in the antechamber of the Cathedral of St. Vitus. Alas, a ring of hallowed ground outside the cathedral doth repel Cainites. The sanctified ground extends not into the cathedral, but we cannot cross the outer gates. Then how may we cross the sanctified ring to enter the cathedral? We tire of thee. Pray, do not return until thou hast the arm. Very well. We go. If we must. Hát igen, ez a herceg egy pöcs. A lényeg, hogy el kell mennünk a Szent John katedrálisnak, ugye az emeletére, ahol egy mumifált kezet kell megszereznünk ahhoz, hogy kiadja nekünk az infót, hogy hol van az eltűnt Aneska, meg hát még jó pár emberke. Aztán mentél onnan? Igen? Most hol vagyunk? Várjatok, betévedtem. Szerintem itt egyenesen vagyunk, ahogy hívják már, de mindjárt megnézem. Itt tudunk kimenni, ugye? Aha. Tehát szembe voltunk, és akkor amarra tudunk lemenni. Jó van. Nem gond ez, megvan. Retrieve the reliquary. Okay. Enter Joseph Tunnels in the Northern Quarter Cemetery. Szóval a Nosferatuhoz fogunk menni. Nem soká. Mennyi XP-t kaptunk? Hanyason vagyunk. Tehát felment Krisztof is Achillére. Úgyhogy kapott néhány pontot. Nagyon szupi. Wilhelm is kapott néhány pontot, de szerintem Serena az nem. Most hát mindenki kap pontot, de nem annyit, amennyi jó lenne. Úgyhogy én most Serenával fogok addig menni, hogy a két fiú tudjon püfölni. Fogjuk magunkat, azt megpróbálunk elindulni. Ugye Krisztof és Wilhelm, ők fizikai támadók, tehát ők nagyon nagy damage-et tudnak úgymond sebezni. Jó irányba jövök én? Aha, azt hiszem erre kell jönni. És Serena, ő meg pont az ellenkezője. Ő meg elméletben tud úgymond okosabb lenni. Itt a Northern Quarterbe kell mennünk. És akkor eljövünk erre, ugye ahol a halottak voltak, csak a vértócsák maradtak meg. Én még egy helyre bemennék, ha be tudok, mert emlékszem, hogy régebben volt itt még egy banya, akihez be lehetett menni, ha eljövünk erre, és akkor itt lemegyünk. De nem akarok nektek hülyeséget mondani, mert mintha az utca végén lakott volna. Csak nem tudom, mikor kell oda menni hozzá, mert azt hiszem ide is menni kellett egyszer. Itt. Tehát itt van ez a laki. Mindjárt megnézzük. Be tudunk menni? Nem mi? Akkor nem most még. Jó van. Na mindegy. Akkor visszamegyünk. És akkor most itt Serenával fogjuk csapatni. Még hagyjuk a fiúkat kibontakozni. Eljövünk emelre vissza, mert a cemetery az pontosan itt lesz balra. Legalábbis a rácsok, ahol be kell mennünk. Elvileg itt, nem? Na, állj. Megint hülyeséget mondtam, szerintem. Hát pedig azt hittem, hogy oda kell. Akkor eljövünk vissza mégiscsak erre. Az az igazság, hogy fogalmam sincs, hogy hova kell menni, úgyhogy milyen megpróbálkozunk mindennel. Itt nincs semmi. Akkor menjünk arra.
Engedjétek már le, fiúk. Jó, köszi. Akkor feljövünk erre. Akkor lehet, hogy itt kell menni arra felé valamelyre. Aha, ott világít az ajtó. Nagyon jó. Ez sem az. Ugye itt harcoltunk a gólemmel. Adáig rendben van. Hát akkor ez az egyetlen ajtó, erre megyünk. Valószínűleg akkor ez lesz a temető. Aha, lecsuk be! Na mindegy, majd bejöttök, skacok. Jó. Aha, ott van az illető, szerintem akivel beszélni kék. Ja nem, ez csak egy ilyen lámpás. Akkor jövünk erre. Majd csak megtaláljuk, hogy merre kell mennünk, nem? Ez nekem gyanús. Igen, de hogy megyünk oda? Ó, értem már. De rég nem játszottam ezzel. Itt vagyunk? És akkor igazából megérkeztünk a mi kis Nosferatu haverunkhoz, ő itten József. Salutations from Ekaterina the Wise. Wise. Not wise enough to protect the mortals from Cainite treachery. And neither was I. It has now been set right by the courage of the Promethean Bruja. Has it? Another quarter of Prague is now defenseless before the fiends who steal innocence in the night. Sons of Cain and sons of Abel alike are missing. But I am pleased thou hast stopped the golem. Send my greetings to thy mistress. Where do these many passages lead? Everywhere. Everywhere mortals live in Prague. There are secret entrances to even the most impregnable fortresses of the mortals. Most useful. Enter them not, stripling. Trespass, and I will peel thy pretty, unscarred face, and wear it as a fair and tender mask. My tunnels are only for Nosferatu. Or those who pay the price. What price? Bring me a goblet of sweet blood from an elder Cainite of beautiful visage, or venture not within my lair. Joseph, do thy hidden tunnels allow vampires to enter the cathedral? Aye. My tunnels undermine the sanctified ring of protection. I have used the tunnels to enter the cathedral many times, and gorged myself upon the intoxicating Christian blood within. Then I shall bring thee the blood of a beautiful Cainite elder, and enter thy tunnels. Ez aztán jól megmondta. Hozzá nekem valami szép idős vírt, azt mondja. Jó, akkor hozok neked, hogyha be tudok jutni oda, azt mondja. Hát most szépen vagyunk. Na, akkor elmegyünk, és valószínűleg, hogy Ekaterina vére kell. Miért is ne? Hát ez túl egyértelmű lenne, hogyha nem. Csak ez a sötétség ne lenne ennyire... borzasztó. Na mindegy, valahogy csak kitalálunk innen. Itt már azért egyszerű, mert legalább megvan az út. Igen, bring the elder vitae. Hát hogyne, amúgy a vitae az konkrétan vért jelent. Csak ugye ők máshogy reagálják le ezt a dolgot. De csak megtaláltuk a végén, hogy hova kell menni a temetőbe, csessze meg. Elmegyünk akkor Ekaterinához. Kérünk tőle egy kis blubblublu. És akkor elmegyünk Nosferatut cseszegetni. Aj, erre jövünk? Ne, vissza. Emelre jövünk. Majdnem eltévedtem. Még ezen a pici pályán is el lehet tévedni amúgy. Így, és akkor balra. Aha. Itt is van valami kocsmaszerű. Nem is tudom, talán lehet, hogy az kiegészítés volt annó, amire emlékszem. Mert nagyon sok móddal játszottam már egy időszakban vele. Ugye voltak modellmódok, voltak pályamoderátorok, tehát megváltoztatták az egész pályát, úgymond a grafikai szinten, meg egyebek. Ez most csak full az alapjáték, amivel most jelenleg játszunk. Tehát az, amit a Steam-en meg lehet vásárolni, official minden, úgyhogy ez van.
Hát persze, hát tárckorokkal vár engemet. We crave a goblet of thy precious blood, that we may enter the Nosferatu tunnels to pass into the cathedral. I do give thee a goblet of my blood, brave Christoph. May the arm of a saint arm us with absent friends. Ez jó volt. A véredért jöttünk. Kér egy pohárkával. Itt egy pohárral véremből. Csak menjetek már a fenébe. Minden... De ez... Tudtam egyébként, hogy ez kell, tehát nem arról van szó, de ez annyira idegesítő. Hogy a goblet az nem pohár egyébként, hanem korsó, vagy hát valami ilyesmit jelentene. Ilyen nemes pohár konkrétan. Hát pohár. Nemes pohár. Igen. A lényeg, hogy kéne egy pohár vér. Adjál egy pohár vér. Hozok neked egy pohár vért. Miért nem vihetnél egy pohár vért? Tehát csezd meg. Tehát ne emlégessétek már a precious blood. Tehát ez valami borzasztó. Eljövünk szépen erre, és akkor mindjárt megint ott vagyunk, ahol a part szakad. Erre visszamegyünk, ha minden igaz. Megint eltévedtem? Hülye vagyok megint? Várjatok. Ja, hülye vagyok megint. Eljövünk emelre. Megy a temetőbe kell menni, csak itt a sötétben egy picikét azért megtévesztő. Ha ez nyitva van, akkor oda már nem kell. Aha, nyitva van. Én meg elfelejtem, hogy a kamerát lehet mozgatni oldalra. És akkor szépen jövünk arra. Oké. Itt vagyunk, meghoztuk a pohár vírt. Ahogy kérted. Oh, yes. It is lovely. Most lovely. Thou mayest enter my halls. Go thou. However, I cannot guarantee a safe journey. Hát kösz. És akkor az lesz, hogy itt most tartunk egy picike kis részlezárót. Úgyhogy igen, itt fogjuk befejezni ezt a részt. Az előző rész annyira örülten sokáig nyúlt meg, hogy sajnos azokat a hosszú epizódokat nem szeretem. Itt hála az ének azért lassan már 3-4 órája megy a felvétel. Úgy gondolom ez egy résznek bőven kijön. Úgyhogy én köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt az epizódot, és akkor várlak titeket vissza a következő részben, amikor szépen megrúdusunk néhány Nosferatu picsát, és megszerezzük a St. George kezet, ami ilyen, hát egy aszott valami. Ne tudjátok meg, hogy mi, de a lényeg, hogy ez egy nagyon hosszú pálya, ezért nem megyünk bele, mert ebből is 2 óra hosszás rész lenne akkor. Ezeket pedig nem szeretem, mert a YouTube utálja feltölteni ezeket a videókat. Úgyhogy köszönöm szépen még egyszer, hogy megnéztétek, és akkor mondtam, vártak vissza titeket a következő résszel. Sziasztok!